körülbelül 250-260 tonna érkezik a fejünk fölé, 40 méteres magasságon, és elég jó az időjárás ahhoz, hogy halljuk, hogy a gép mennyire átrendezi a háta mögött a légtömegeket, tehát amiről már beszélgettünk ugye a Juliennel is, a szárnyvégi örvénysor, ami a párás időben még láthatóvá is válik, nem csak hallható, elég rendesen átrendezi, hogyha ilyen zúgó, suhogó, mély tartományú, dübörgő hangot hallotok a gép áthúzása után, akkor az a Vortex lesz majd. Igen, most értek földet,